Csopaki, mint bor kultúrkör 150 éve alakult ki, még a filoxéra vész előtt. Akkora datálható egyébként a csopaki olaszizinnek az első írásos megemlítése, pontosan 1863 az első írásos említés. Onnantól kezdve mondhatjuk azt, hogy itt egy bor stílus kialakult. Már eljutottunk oda, hogy nem csak hogy megvan ez a klasszikus recept és a termőhely egy egységként továbbra is létezik, hanem szabályok védik. Tehát fel lettek mérve a dűlők, 42 dűlő van a dűlőkkel együtt, az öt falunak közös eredetvédelme van, közös eredet megőrzés az, hogy csopak, és ha nagyon egyszerűen el kéne magyarázni, miről szól a csopaki bor, akkor az egy szárazra iskolázott olaszizling, olykor egy kevés furmintot tartalmazva. Két minőségi kategóriája van, a hegybor és a dűlőbor. A hegybor az öt falu összes dűlőjéből jöhet, akár házasítva, a dűlőbor viszont csak egy adott dűlőnek a terméséből készülhet. Mivel ez egy földrajzi lépcső, ezért ehhez egy minőségi korlátozás, minőségi lépcső is tartozik. A dűlőbor szigorú szabályok szerint készül, terhelésben, analitikában, érlelésben szigorúbb szabályok vonatkoznak rá, mint a hegyborra, de a hegybor is kimagaslik az országos átlagban megszokott eredetvédelmi rendszerek szigorától. A csopaki kódex egy tanúsító védjegy, amelyik a szakmai biztonságon kívül a jogilag is védi azokat a borokat, amely ezzel a védjeggyel van ellátva. Van egy érzékszervi bíráló bizottság, amely minden évben vizsgálja ezeket a borokat, és amennyiben megfelel a minőségi követelményeknek, azt követően az önkormányzat, mint védjegy jogosult, egy szerződést köt a termelőkkel, ahol is egy védjegy használati szerződés alapján jogosultak a termelők a későbbiekben a csopaki kódex védjegyét rátenni a borokra és ezzel forgalmazni. A védjegy valójában magát az emblémát védi és garantálja, hogy mögötte van egy bizonyos teljesítmény. A Jászdi Pincénél 15-16 éve készítünk dűlőválogatásokat, mégis nagy lépés volt, amikor 2012-ben a Kovács Tamással leültünk, és megbeszéltük azt, hogy csináljunk egy olyan közös minőségbiztosítási rendszert, ami Magyarországon nem működik, máshol a világban azonban nagyon hasonló elvek alapján bevált, és garantálja a fogyasztóknak, garantálja a kollégáknak a csopaki bor minőségét, garantálja a termőhelyet. Ezek egy termőhelynek a legmagasabb szintjét képviselik, ráadásul egy olyan termőhely, ami 200 hektár, tehát egy kicsi termőhelynek számít, öt falu osztozik rajta, és olyan borok kerülnek bele már magában a rendszerben, mivel már a területeket úgy regisztráljuk, hogy nem minden terület kerülhet bele, tehát jó állapotban lévő, kellő korú tőkéknek kell lenni a területeken. Tehát ez már egy erős szűrő, és itt mindenki tényleg azt a területét rakja bele, amire úgy gondolja, hogy a legjobb fekvése, és az a bor kerül el bírálatra, amelyikre azt gondolja, hogy ez olasz ízlingben az a csúcs, amit ki tud hozni a termőhelyből. Kódex számomra azért fontos, mert igazodási pontot ad, bor minőségben elsősorban, hiszen bíráljuk egymás borát, sőt most már a független bírálóbizottság is van, megismerjük egymás borát, megismerjük egymás problémáját, és igazodási pontot ad a termelésben is. Hiszen a kódexben nem csak professzionális borászok vannak, hanem olyan kisbirtokosok, boros gazdák, mint én, nem is kevesen, akiknek azért meg is kell tanulniuk a termelés technológiáját, bár nem szeretek technológiai szót mondani borral kapcsolatban. Most az is azért fontos, hogy a kódex az egy nagyon hosszú távú. Mi legalábbis úgy gondoljuk, mi azért nem vagyunk nagyok, tehát nekünk azért a mennyiségeink ugye nem olyan mennyiségek, amivel itt ugye a világot lehet váltani, ezek teljesen másról szólnak ezek a borok, de nagyon-nagyon fontos az, hogy ez ennyire tud működni, és ilyen szigorral magunk között is. Egy olyan termőhelyen vagyunk, aminek nagyon értékes dűlői vannak, tehát egy komoly termőhely, nem új hullámos termőhely, évszázadok óta, sőt évezredek óta itt művelve vannak a szőlők, és itt csak a legjobbat szabad elkészíteni, különben a termőhely megszűnik. Csopaki bor története 2000 évvel ezelőtt kezdődik, amikor
a rómaiak megszervezték Pannonia provinciát, és az itt állomásozó légiósok, amikor leszereltek, itt kaptak szőlő, termőföldet. Fel lett parcellázva az egész Balaton felvidék, nagyon szerették azt a környéket a mikroklimája miatt, és a 3.-4. században ideérkezett egy észak-itáliai család, a Claudius család. Claudius elkezdte felvásárolni a veteránoktól a területeiket, és megalapították a balácai villagazdaságot, ami Pannonia legnagyobb mezőgazdasági központja volt. Foglalkoztak gyapottal, gabonával, hússal és borral is. És amiért Csopak szempontjából ez fontos, hogy a balácához tartozó szőlőterületek azok a mai csopaki palóznaki szőlők. Tehát akkor lettek eltelepítve 2000 évvel ezelőtt. A rómaiak örökségét a katolikus egyház vitte tovább, ebből a legfontosabb fennmaradt írásos emlék az a Gúdenok levél. A Gúdenok levél az egyik első szőlőadományozás lehetett az országban, ami világi, tehát lovagi királyi birtokból egyházi birtokká vált. Ezek a palóznak csopak közti szőlők. Gúden vitéz ajánlotta fel ezeket a szőlőket az egyháznak 1079-ben, és ez a második legidősebb írásos emlék az országnak a Tihanyi apátság alapító levele után. Nagyon jó közösség összetartó, rengeteg rendezvény van, vannak ezek a borbejárások, amikor a területeket bejárjuk, akkor egymás pincéit, egymás gondolatait, szőlőit. Nyilván ennek van egy vége, utána akkor vannak baráti beszélgetések. Én a jövőmet itt képzelem Csopakon, jelenleg én Budapesten, hát most már lassan sem mondhatjuk, hogy ott élek, mert amennyit tudok, itt vagyok, úgyhogy lassan meghatározhatatlan, hogy hol élek, de a távlatok az, hogy itt, és ennek ez egy nagyon jó és fontos alapja számomra. A régi öregek azt mondták a csopaki furmintra, hogy az az igazi furmint, amit akkor születelnek, és olyan bor válik belőle, hogy úgy mondjam, hogy két deci után az embernek a füle pirosodik egy picit. Na most azért ez a Rieslingre nem vonatkozik, természetesen nem, mert azért a Rieslingnek egy kellemesebb, vékonyabb, lágyabb bornak kell lenni, de az íze miatt tüzesnek. Azért szép ez a borvidék, meg azért fantasztikus, mert ugye ez a sok apró dülő a talajadottságoknak köszönhető, mert a csopakon nagyon változatosak a talaj összetételek, ezért gyakorlatilag mindegyik bornak megvan egy kis sajátos karaktere, de stílus jegyeibe mégis egységet tudunk. Igazából nekem szerintem, vagy nem csak nekem, hanem nekünk a borászatnak az a legfontosabb a csopaki kódexben, hogy a magas minőségen tudunk borokat előállítani, olyan rendszerben, amit mi állítottunk elő, ezt a rendszert mi hoztuk létre. Igazából arról van szó, hogy a legjobb dűlőkből a legjobb rizlingeket fogjuk ebbe a csopaki kódexbe betenni. Ezeket a közösségeket azért szeretem, mert tulajdonképpen egy ilyen úgynevezett borász összefogás van a csopaki borvidéken, de ez bárhol megtörténik, ez egy nagyon jó kisugárzás az adott vidékről, az adott régióból. Az a lényeg, hogy havonta járunk gazdák itt körbe, egymást ellenőrizzük, kontrolláljuk, elmondjuk egymásnak, ha valami nem jó, és hát ez azért ilyen becsület oldalon elég jól működik is. Az évvégi kóstolások az már egy külön, teljesen független zsűri előtt történik, de addig, míg eljutunk a kész termékig, addig is mondom, egy állandó kontroll alatt áll a szőlő. Ezek a kiemelkedő dűlőink, kiemelkedő szőlészeti munkával is, vagy úgy nyúlunk hozzá, hogy jelenre tudjuk, hogy egy magasabb minőséget szeretnénk létrehozni, mint az átlag balatoni rizling. A hozamkorlátozás nagyon fontos, az ökológiai gazdálkodás nagyon fontos, és borászati munkában is az a precizitás, ami ezt az eredményt hozza. Csopakon a szőlőnövény a védett, hogy ne tűnjön el, ne legyen kivágva, művelési rend tartozik hozzá, tehát az önkormányzat rendeletben előírja, hogy a szőlőket meg kell művelni, és a kódex pedig egy olyan céllel is jött létre az önkormányzat bátorítására, hogy jó példával járjanak elő a helyi termelők, és hozzák meg a kedvét az ide települőknek ahhoz, hogy ebbe a kultúrába becsatlakozzon. A csopaki kódexet egy olyan kezdeményezésnek szánjuk és szántuk, mert azért már ez jó pár éve piacon van, ami a magyar bornak is megfelelő kiugrást jelentett, akár nemzetközi viszonylatokban is.
az eredetvédelme, a minőségi háttere, és még akár az önkormányzati garanciái okán is. Már a rómaiaknál elkezdődött itt a szőlőtermesztés, és a leletek alapján már a bortermelés is. És ez sokkal nagyobb felelősséget ró ránk, hiszen nekünk vannak olyan hagyományaink, amiket meg kell őrizni. És akkor ezért kezdtük el a szőlőterületeknek a levédését, a rendezési terv módosítását, a helyi építési szabályzat módosítását, amely mind-mind afele ment el, hogy minél kevesebb beépítéssel, minél nagyobb szőlőterületeket tudjunk megmenteni.